Sziasztok srácok, és a mai videóban ki fogok nyitni 2 darab fifás kártyacsomagot. Nagyon kíváncsi leszek, hogy mik lesznek benne. Na nézzük is, itt az első, már nyitom is, mindjárt, csak nézzük is meg a kinézetét, hát ha jól néz ki. Látjátok milyen csodálatos, nagyon szép, nagyon jó, látjátok? Na nézzük is. Na, nézzük is az első kártyánkat, ezt ide elteszem. Hát nem annyira jó, nem rossz, de jobb is lehetne. Hát ez nem jó. Fejjel lefelé. Nem. És ez ennyi volt. Ez a kártyapakk, ez nem volt annyira jó, de azért attól függetlenül ez például nekem ez erős is eléggé, meg nagyon is tetszik a kinézete. Nekem ez így nagyon tetszik. Ha nem láttátok még az előző videómat, akkor volt egy olyan, hogy amikor shortsba csináltam, az is nagyon jó volt. Úgyhogy nagyon jó, nagyon fincsi, nagyon jó, így vissza is zárom ebbe, nagyon szépen. Amúgy még annyit el szeretnék mondani, hogy ugye itt vannak ezek a kártyák, ezeket amúgy nagyon jó. Megköszönöm, hogyha egy feliratkozással megháláljátok, hogy hozok egy ilyen nagyon izgalmas videókat, mert ugyanis ez a 2 csomag, nem tudom, drága volt azért. Nem volt egy olcsó mulatság ez a 2, úgyhogy megköszönöm, hogyha feliratkoztak, illetve lájkoljátok a videót, illetve megosztjátok. Ahogy itt a háttérben látjátok, hogy Szab, Máté YouTube, és ez egy FIFA 360-as videó. Na jó! Na, akkor most már jöhet a következő csomagunk. Jobban megszemlélhetem, ugye itt van rajta minden, itt van a gyönyörű szép Panini, minden, www.paninigroup.com, igen, nagyon szép, nagyon jó, FIFA, na jó, nyitogathassuk is. Így próbálom. Nagyon izgatott vagyok. Itt van egy. Oszta! Ez nagyon jó. Oszta! No, ezt szétadom, ez nagyon jó, ez nagyon jó. Nézzétek, ez nagyon menő. Utána itt van egy double, nem annyira rossz, de annyira jó se. Utána van egy ilyen, nem jó, nem annyira jó. Hát azért amúgy én meg vagyok elégedve. Ezzel például, hát én, ez nagyon menő. Ez ficeg a törött kezével. Szépen itt ficeg itt nem is a keze van eltörve, hanem az ujja. Nem mindegy. Nagyon szépen itt el van törve, itt ficeg. Itt van az összes kártya, meg is mutatom. Itt van az összes. Nagyon meg vagyok velük elégedve. Akár fel is mutatom nektek, amúgy ez se volt olyan nagyon rossz. Itt van ez is nagyon jó, hát annyira nem jó, de jó. Utána itt van egy ilyen, ezt szétadom, ez mehet ide, köszönöm itt majd ki a videóból, majd a későbbiekben. Utána ez nem annyira jó, úgyhogy ide elteszem. Utána van egy ilyenünk, és ide kerül csak. Itt elfelejtettem elővenni, nem is mondok hozzá túl sok dolgot. Utána itt van ide megy. Hát itt
W, ezt is spamelhetitek be a kommentekbe, azaz double. Ide megy, azért meg különlegesebb. Talán itt van egy ilyen, hát amúgy picit nagy pucli feje van, de más bajom vele nagyon nincsen. Úgyhogy ide visszateszem. Talán itt van egy ilyen, igen. És itt van egy ilyen is, ezt is ide megy, és ennyi. Itt van ez a videónak a hatalmas nagy bölcsességei, ezeket nyitottam, ezek a jobbak, ezek a nagyon menők. Vamos, W. Let's go, srácok! Itt ki is köszönök a kontrollerrel, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, feliratkozást, megosztás, mindent. Sziasztok!